Hogyne, bőle. Remélem megfelelt, 5 perc csúszás volt, ez szerintem belefér abba, úgy gondolom, úgy érzem. A másik dolog, ami pont az ember, aki annak idején felhozta nekem, hogy miért nem egyszerűsítem a dolgokat, pont ő neki volt gondja. Nem tudta, hogy mit nézen. Megpróbáltam, mivel tudtam, hogy a két irányba lesz a pálya, ezért megoldottuk, hogy egyik irányba egy színnel, másik irányba másik színnel festettük föl, mégis nagyon sok gond volt, nem mindenki értette meg. Remélem a következőkben ilyen nem lesz. Augusztusban nem lesz rendezvényünk, szeptemberben pedig lenne a Rábaringen leszünk a horvát boci emlékversennyel együtt. Tehát együtt lesz a két futam, a két rendező egyesület vagy társaság összeáll, és egy közös rendezvényünk lesz. Lévén szó arról, hogy nem igen lehet már területeket szerezni, próbálunk egymáson így segíteni. És akkor azt hiszem, megkérdezem tőletek, hogy valakinek van-e valami mondani valója, óhajt valamit kérdezni, valamit mondani. Kezdjük, jó. Akkor mivel kezdjük? Leghátulról fogjuk kezdeni, gyerek, nem baj barátom, megérdemlik a kicsik is, hogy tapsoljatok nekik, nem mindig csak ők ki nektek. Igen, és néha ők is mehetnek elő. Így van, így van, így van. Tehát akkor kezdeném, az A4-ben 3 versenyzőpárosunk indult, abból az egyik sajnos műszaki hiba miatt a felénél abba hagyta. Így az A4-ben második következik a H2. H2-ben 5. Mezei Tamás, Pusztai Gábor, Opel Kadettel. Én meg, hogy itt voltam. Mert ha nem lettetek volna, nem lett volna verseny. 4. lett Tóth Milán, Hodula Péter, Opel Astrával. Harmadik lett Rónai László, Csuri András, Seat Ibizával. Második lett Hámori Balázs, Régi Rihárd, Peugeot 205-tel. És a H2 egy visszalátogató versenyzőpáros, pontosabban házaspár nyerte, Tengeli Attila, Csillag Nóra, Opel Astrával. És most a gyerek ki a pár.
Na most aztán kiabált. Ide egy jó nagy ötlet. Gratulálok. És akkor legvégül következzék a Na, ezt szeretném minél többször látni, amikor így együtt vagytok és küzdötök egymással. Na, a telefont eldobni ilyenkor, nem illik. Ja, jó. Na, tisztelt Hölgyeim, Uraim! Akkor így a végén engedjétek meg, hogy megköszönjem nektek azt, hogy megtiszteltétek a rendezvényemet, hogy itt voltatok nálam, nagyon sokaknak, akik úgy látom újak, a régieknek főleg, ugye, mert hát ők hazajárok, de van egy pár új páros, aki most van itt nálunk először, másodszor, harmadszor, nagyon köszönöm nekik is, remélem, hogy tetszett, remélem, hogy jól éreztétek magatokat, és akkor mondanám, tehát a következő rendezvény szeptember, nem tudom, 18 körül valahogy, ha igaz, nézzétek az ARC-nek a weboldalán, szerintem már fel van írva, velük együtt lesz a Rábaringen. Amit egyelőre tudok, amit nekem elmondott a Bognár Gábor barátom, hogy szombati napon a Győrben valami téren prológ lesz. És hogy megyünk oda? Nem kell, szerintem bevihetitek az autót és majd ott leveszitek. Ja, értem. És akkor a prológot megcsináljátok, vasárnap pedig lenne egész nap a Rábaringen. Jó? Én nagyon szépen köszönöm még egyszer. Akkor mondanám még egyszer, aki úgy gondolja, szívesen látom augusztus 21-én Nagyvelege, nem csak én, a polgármester asszony is, hiszen ő hívott meg bennünket. Egy jó kaja, jó pia mellett az autóztatás után. És akkor mindannyiótoknak jó utat kívánok hazafelé, vigyázzatok magatokra. Erőt, egészséget, jó pihenést mindegyik ötöknek, és várlak benneteket!